még mindig aggódik, hogy nem talál olyan fehérneműt, amely jól néz ki és kényelmes. Ez a magas derekú bugyi egyértelműen a legjobb választás. Macaron színvilág, szép és kényelmes, középmagas derékfazon, nem csak tökéletesen beburkolja a hasat, de melegen is tart, különösen alkalmas a kényelemre és egészségre vágyóknak. És ez nem akármilyen hétköznapi fehérnemű. Az alja még varázslatosabb. Kis hőmérsékletváltó ürömkialakítást alkalmaz, amely azonnal eltűnik, ha nedvességgel, hővel vagy páratartalommal találkozik. Erős légáteresztő és izzadságelnyelő képességgel rendelkezik, így mindig szárazon és kényelmesen tart, távol a bajoktól és a szagoktól. A szellőző nyílásokkal ellátott kétrétegű kialakítás tovább javítja a légáteresztést és átfogó gondozást biztosít. Az előső hasi öv enyhe nyomással és nagy rugalmassággal rendelkezik, és azonnal visszapattan, így mindig tökéletes állapotban van. A teljes csípőt fedő kialakítás nem esik le, és nem ragad be a lábadba, a komb tövénél a rugalmasság is nagyon erős, így a vastag kombú nővérek is könnyedén tudják irányítani. Ne hagyd ki!